A csicska. Meg kell vágni idébe. Lassan kezdik el. Ott is egy mondja, hogy Az volt, hogy valahogy görnyedve fele húzod. Hát de most nem esetetek ki. Hát nekem is úgy van így áll fel. Hát én meg így meg ott voltam, meg nem tudom. Akkor nem tudom, visszatolod fel. Jó, kapcsolod, köszönöm. Minek megyünk el innen? Vissza kell húzni most, nem? Vissza kell húzni oda középre. Megint. Itt el eremeljük még.